Sziasztok! Ez itt a Kozmó őszi podcast sorozata, én Németh Tamás vagyok. A mai témánk a rendszerfrissítések evolúciója lesz. Azt gondolom, hogy egy kicsit talán technikaibb az eddigieknél, de mégis nagyon sok érdeklődésre tart számot ez a téma, hiszen nagyon turbulens környezetben élünk. Az elmúlt 5-7 év, mert hogy nem lehet évtizedes távlatokról beszélgetni ma már az IT területén, nagyon sok minden változott, elindultunk gőzerővel felhőirányba, ma már komoly tapasztalatok vannak mindenféle vállalati alkalmazás területén. Ezekkel viszont megváltozott a körülöttük felmerülő feladatoknak és kihívásoknak is a sora. Ezekről fogunk ma beszélgetni 2 beszélgető partneremmel, Szabó Ádámmal és Angyal Róberttel. Róbert, kérlek, mutatkozz be, mit kell rólad tudnunk. Köszönöm, Tamás, szeretettel üdvözlöm én is a hallgatóinkat, nézőinket. Én Angyal Róbert vagyok. Szerintem ami releváns itt az, hogy nagyjából a cégünk az majdnem 4 éve döntött úgy, hogy épít egy upgrade csapatot, és gyakorlatilag ezt az upgrade csapatot kezdtem el én építgetni, illetve kialakítani. Egyébként hát nagyjából, nem tudom, 10 év körüli, vagy talán most már több is, nem számoltam ki, hogy hány év tapasztalatom van itt a vállalatirányítási rendszerek terén, de a Microsoftos üzleti világban biztosan. Úgyhogy igen, tehát talán ezért releváns velem is erről beszélgetni, erről a témáról. Úgyhogy majd kíváncsian várom a kérdéseket. Köszönöm szépen. Ádám, rólad mit kell tudnunk? Sziasztok, én is üdvözlök mindenkit. Szabó Ádám vagyok, és hát majdnem 10 éve kezdtem a cégnél, mint fejlesztő. Azóta vagyok igazából ezen a pályán is, tehát az egész vállalatirányítási rendszerrel itt ismerkedtem meg, és hát látszik, hogy bejött a terület. És ahogy Robi mondta, 4 éve kezdtük el, közel 4 éve ezt az egész upgrade dolgot felépíteni, és hát mondhatjuk szerintem, hogy én vagyok Robi technikai jobb keze a csapatban, tehát ahogy elindult, azóta igazából részt veszek én is benne, hogy a technikai részletek jók legyenek, az új technológiákat megismerjük, minden, ami az upgrade és ehhez kapcsolódó, az napra kész és jó legyen. Gyakorlatilag az elmúlt években, ahogy mi becsatlakoztunk az upgrade kompetenciánkkal a piac vérkeringésében, úgy a környezet is ezzel együtt nagyon sokat változott. A beszélgetésünk apropója többek között ez, illetve egy kicsit elemezzük, hogy mi is történt az elmúlt mondjuk 5-7 évben, vagy akár az évtizedben, ahogy gondoljátok, tekintsünk ki a technológiai környezetben. Mik voltak a kihívások, mik jelenleg a kihívások, és mik a potenciális jövőbeni kihívások? Picit kitekintenék, nekem van egy ilyen Microsoft 365-ös vagy Office 365-ös múltam, pont akkor kerültem bele ebbe a Microsoftos világba, amikor piacra került az úgynevezett Office 365, mint termék, ami ugye egy havidíjas szolgáltatás, egy felhőszolgáltatás volt igazából. Mondhatnám, hogy ez volt az első olyan felhőszolgáltatás, ami így elterjedt az üzleti világban, és ez hozott egy újdonságot szerintem, mert ezelőtt ugye úgy nézett ki a világunk, hogy jöttek maradjunk az Office-os párhuzamnál, jött ki mindig az új verziója az Office-nak, nem tudom, ki hol kezdte, ugye nekem van egy ilyen Windows 3.1-es emlékem még gyerekkoromból, és akkor ott is volt már Word, meg Excel, aztán ugye, ahogy az iskolában már tanultunk, nyilván mindenhol tanítottak Word, Excel, PowerPointot, mert valahogy így ez az alapja az irodai munkának, és igen, ott a 93-as verzió, ami így megmaradt nekem, aztán a 98, azt hiszem, tehát ugye ez nagyjából az évszámokhoz is kötődik, és ugye amikor bejött az Office 365, hogy gyakorlatilag egy olyan váltás volt, hogy előtte ugye néhány évente megvették a cégek, felhasználók az új verzióját a programcsomagnak, és ugye ezt mindig telepíteni kellett, ez egy telepítés volt, lefrissült a termék. És szigorúan földi környezetben vagyunk. Hát így van, abszolút. Nem is ez a számítógépre telepített
tényleg maradjunk a Word, Excel, PowerPoint-os példán, és ugye jöttek az új funkciók, és ez tök jó volt. És ugye amikor jött ez a felhős Office 365, ez megváltozott, hiszen gyakorlatilag onnantól fogva mindig csak frissült maga az Office is. Tehát, hogy most is vannak verziók, most is vannak főverziók, nagy verziók, meg új funkciók, de hogy inkább átment abba ez a világ, hogy mindig apró újdonságok jönnek, és nem az van, hogy 3 évente egy nagyot váltunk. És szerintem itt jön be a párhuzam, hogyha vállalatirányítási rendszerekről beszélünk, itt is igaz volt az, hogy x évente régen ugye egy új telepítés, egy új verzió, az új funkciók és a bevezetéssel járó viszontagságok, mondjuk így, de erről úgyis fogunk szerintem beszélni ma, ezekkel együtt jár, tehát hogy ez megvolt ezek a nagy lépések, és a mostani business centrálos világban, ugye az a termék, amivel mi is foglalkozunk a vállalatirányítási rendszerek között, ott ez megváltozott, és sokkal dinamikusabb és apróbb frissítésekről beszélünk, de a technikai oldaláról szerintem Ádám fog tudni többet mondani. Igen, ezt abszolút meg tudom erősíteni. Tehát emlékszem, amikor kezdtem, akkor talán a 2013-as verzió volt a legfrissebb ebből a szoftverből, nem sokkal utána megjelent a 2015-ös, tehát itt az évszám mondja azt is, hogy mikor jelent meg. Tehát néhány évente. Igen, előtte 2009-es volt talán az utolsó, és most az utóbbi néhány évben, amióta a Microsoft is előállt a felhős verzióval, teljesen leköveti ezt amit már a Windowsnál is bevezetett, a Windows 10-zel kezdve talán, hogy fél évente gyakorlatilag egy új főverziónak mondhatjuk, de igazából a lényeg az, hogy amit Robi is mondott, hogy mindig ilyen kis apró módosítások, apró csepegtetések vannak új funkciókat tekintve, illetve az eddigieket javítgatják. Ugye ez azt is jelenti ilyen szempontból, hogy tényleg egy bevezetés, egy új szoftvernél az egy hatalmas energiabefektetés volt, ugye mindkét oldal részéről, mint bevezető partner, mint a cég. Most viszont, hogyha a legfrissebb verziót használjuk, akkor lényegében folyamatosan új verziót kapnak, és a felhasználók sokkal kevesebb változást érzékelnek belőle egy adott, mondjuk ezt is verzió frissítésnél, de hát lényegében csak egy kis apró, mondjuk egy új ilyen feature csomagról van szó. Mondhatni, hogy a mi munkánk is megváltozott abban, hogy nem verzióváltásról beszélünk, hanem sokkal inkább talán ilyen karbantartásról, mert mindig vannak változások, vannak módosítások, de ezek sokkal kisebb léptékűek. Tehát a korábbi inkább statikusabb, néhány évente felmerülő, nagyobb ilyen robbanásszerű feladatok helyébe lépett egy folyamatos, ilyen agilis rendszer karbantartás kvázi, ami teljesen más feladatokat ró akkor a rendszerek karbantartásával foglalkozókra, mint korábban, ha jól értem. Abszolút igen. Tehát vegyük például azt a példát, hogy van egy cég, ugye megkapta ezt a rendszert, készültek bele egyedi fejlesztések, ahhoz az adott verzióhoz készültek ezek az egyedi fejlesztések. Lehet rossz esetben nagyon sok egyedi fejlesztés készült, és amikor a Microsoft kiad egy új verziót 4 évvel később, ami teljesen máshogy működik, teljesen máshogy néz ki. Tehát akkor bejön egy ilyen feladat, hogy jó, de mi lesz mondjuk az egyedi funkciókkal, amiket lefejlesztettünk. Tehát azokat is akkor kéne valahogy tudni alkalmazni az új verzióra. Ezzel szemben a mostani világban pedig lényegében a platform az már adott, tehát ez viszonylag keveset változik, és az új funkciókat, amiket bekapcsolnak adott esetben, az sokkal könnyebb nyomon követni és karban tartani a kódot. De szerintem beszéljünk egy kicsit a régi kihívásokról, meg ezekről a régi rendszerekről is. Meséltek egy kicsit arról, hogy ott mik voltak a feladatok? Hogy össze tudjuk hasonlítani, hogy a jelenben ezek hogy változtak? A verzióváltás így van, igen. Gondolod? Ja, abszolút. Igen. Mondhatni, hogy ezek a feladatok ugye most is megvannak, mert gyakorlatilag többek között ezért is fontos szerintem, hogy beszéljünk erről, hiszen ha megnézzük a piaci környezetet, azért az ügyfelek zöme, és mondhatnám, hogy szerintem több mint a fele, akik vállalat irányítási, maradjunk a Microsoft korábbi nevén, ugye NAV, előtte Navision, ugye ilyen nevekkel illetik ezt a terméket. Tehát ezeknek a régi verzióit még irtózatosan sokan használják. Magyarországon pláne, de amúgy világszinten. Tehát, hogy tényleg azt lehet mondani, hogy több mint 50%-a a felhasználók, bőven több mint 50%-a, azt gondolom, még régi verziókon van. És
ennek szerintem a legfőbb oka az pont az, hogy egy verzióváltás azért nem egy ilyen next finish és telepítjük, de majd erről is fogunk beszélni, illetve nem olyan, mint ma az új technológiával, hanem egy sokkal fájdalmasabb, mondjuk így, tehát hogy nagyobb ráfordítást igényel, nagyobb munkát igényel, mind a felhasználók részéről, hiszen ugye funkcionalitásban van, hogy a teljes felhasználói felület megváltozott, például ma webkliens van, tehát egy webes felületen lehet ugye használni a Business Centralt, régen meg egy telepített alkalmazás volt, vagy régen, tehát a régebbi verziókban, mondjuk inkább így, és a verzióváltás is maga ugye úgy néz ki, hogy itt gyakorlatilag egy új környezetbe kell egy kódot bele illeszteni, bele mergelni, de ezt majd inkább Ádám fogja elmondani. Igen, ez kicsit talán már módszertan, de ez technikai, de mindenképpen, tehát meg kell érteni szerintem egy bizonyos szinten ennek a technikai oldalát, hogy megértsük azt, hogy miért más a régi technológia, és miben más az új technológia, de gyakorlatilag egy kicsit az mindig egy ilyen teljesen új rendszerbevezetéshez hasonlít a verzióváltás, aminek egyébként két része van, mi mindig úgy beszélünk erről, hogy ketté osztjuk magát ezt a verzióváltási folyamatot, illetve nem a folyamatot, csak magát a munkát, mert van mi úgy hívjuk, hogy code upgrade, vagy funkció upgrade, ami pontosan arról szól, hogy az egyedi fejlesztések működjenek az új verzión, tehát ez ugye, ha nincs egyedi fejlesztés, akkor mondhatnám, hogy telepíteni kell az újat, viszont az adatokat akkor is át kell sok esetben migrálni, igen. És ez a másik része, tehát a funkciót is upgrade-elni kell, meg az adatokat is át kell költöztetni, és ez nem olyan, mint amikor a számítógépünkön fogjuk ezt a mappát és átmásoljuk oda, hanem ennél ez egy fokkal bonyolultabb, hiszen egy adatbázisról beszélünk, ami a különböző verziókkal megváltozik a struktúrája. Nem tudom, Ádám, mesélj arról egy kicsit, hogy milyen jellegű változások vannak itt, illetve hogy miért olyan bonyolult, hogy megértsék a hallgatóink is ezt a technológia, nem belemenve nagyon a részletekbe, de hogy technológiai oldalról lehessen érteni, hogy miért is kihívás egy ilyen, akkor majd adjunk egy az adatmigrációnál. Itt talán az eltérő módszerekről lenne érdemes kicsit beszélnünk, hogy mi volt a korábbi megközelítés, és mi a mai. Jó, igen, akkor nem megyek bele túlzottan a technikai részletekbe, talán nem ez a platform, de vegyünk mondjuk egy ilyen bevezetést, hogy elindult egy új rendszerrel egy ilyen ügyfél, hogy készültek fel az éles indulásra, az első használatra, hogy adatokat betöltöttek a rendszerbe, előkészítették, felkészítették gyakorlatilag a szoftvert az éles használatra, és ez is egy módszer az új verzió bevezetésnél. Tehát, hogy ott van a régi rendszer, ott vannak benne az adatok, exportáljuk ki valamilyen módon. Erre vannak beépített eszközök egyébként a régi verziókban és az új verziókban is, hogy tudunk adatokat betölteni. De ez lényegében akkor is egy új éles indulás lesz, hiszen valamennyire ki lesznek tisztítva az adatok, de hát mi azt láttuk azért, meg ez is volt felénk a kérés, hogy ne ez legyen a módszerünk, amivel nekiállunk, hanem lehetőleg próbáljuk meg folytonossá tenni a verzióváltást, ami azt jelenti, hogy a felhasználók mondjuk péntek délután kilépnek, és hétfő reggel belépnek az új rendszerbe, és ugyanott folytatják, tehát a tranzakciós adatok megmaradnak ugyanott, a historikus adatok megmaradnak pontosan ugyanúgy, és a többi, és a többi. Ezt mi korábban úgy hívtuk, vagy talán így érthető a dolog, az egyik megközelítés, amikor az adatokról beszélünk, hogy nyitó adatokkal indulunk, a másik meg egy tételes adat upgrade. Ugye amikor kvázi nyitó adatokkal indulunk, az a klasszik exportáljuk ki, tehát ezt tényleg úgy kell elképzelni, hogy kiexportáljuk mondjuk egy Excelbe, ott ha kell, még lehet tisztogatni is, és utána eszközökkel bekerül az új rendszerbe. Nyilván be lehet tölteni, nem tudom, cikktörzset, ügyféltörzset, tehát azokat a master adatokat, törzsadatokat, ami kell a működéshez, de mondjuk nem fogjuk tudni visszanézni, hogy milyen tranzakcionális adataink voltak, mi volt a cikkmozgás, milyen számlák voltak az ügyfélnek kiadva 2 évvel ezelőtt, ezért is van, hogy a legtöbb ügyfél szeretné az összes adatát így látni, hiszen ha nem így, ettől még szüksége van ezekre, ilyenkor szokott az lenni, hogy archívként ott marad a régi, vagy valamilyen úton, módon, hát kvázi, tehát hogy elő lehessen szedni, de az mégiscsak kényelmetlen, hiszen akkor valahonnan máshonnan kell előtúrni azokat a
historikus adatokat. Viszont vannak olyan iparágak, ahol ez elkerülhetetlen, mert forecastáláshoz, tervezéshez, Így van. kereskedelemben mondjuk nagyon szükségesek ezek. Így van, tehát innentől kezdve gyakorlatilag kikerülhetetlen az, hogy a régi adatok ne legyenek ott az újban. Ez sem persze nem fekete-fehér, mert egy olyan ügyfél, aki már nagyon régóta használja ezt a technológiát, nehogy Isten már ugye volt verzióváltása korábbról, rengeteg adata lehet. Tehát, hogy itt is azért ez performancia problémákat okozhat, tehát, hogy érdemes azért megnézni azt, hogy milyen adatoktól lehet mondjuk csúnya szóval megszabadulni. Ez is része lehet egy ilyen upgrade-nek, hogy tényleg egy ilyen előkészítéssel mondjuk közösen a tanácsadóval meghatározni, hogy milyen adatokat lehet elengedni, ami nem business kritikus, és mondjuk egy ilyen migrációs során azokat az adatokat nem töltjük át, mert nem mindegy, hogy a már új verziónkban lesz, nem tudom, 500 GB-nyi adat, vagy csak 50, vagy 100. Tehát, hogy nyilván az megterheli a rendszert is. Arról nem beszélve, hogy egy felhős környezetben ugye az adatbázisért is esetleg fizetni kell, tehát ott sem mindegy, hogy mennyi adatunk van induláskor. Beszéltünk arról, hogy hogyan változott az upgrade módszertana, vagy módszere, hogyan változott a karbantartás és üzemeltetés módszertana és módszere. Szerintem még mielőtt ebbe belemegyünk, még mindig lehet beszélni egy kicsit a megközelítésekről, mert ugye ami szóba került, hogy a régi verzióban mivel járt, vagy most arról beszélünk főként, hogy a régi verzióban, de ugye amíg a régiről az újra jövünk, az mindenképpen egy ilyen nagyobb művelet. Ugye az adatmigráció az egyik része, a kód a másik. Na most azt is látni kell, hogy maga az alap technológia, tehát maga a vállalatirányítási rendszer is évről évre változik, tehát egyre több új funkció van. Amik lehet, hogy kiváltanak egyedi fejlesztéseket, hiszen valami bele lett fejlesztve a rendszerbe, de már mondjuk egy gyári funkcióval ki lehet váltani, vagy van rá kézbővítmény. Szerintem erről is érdemes beszélnünk, hogy mi az, hogy kézbővítmény, és itt is miben változott az új világ. Ez is már a jelen, illetve a jövő. Így van, abszolút, és a karbantarthatóságnak egy fontos része. De minden esetre az a fontos itt, vagy talán az az üzenet, hogy azt kell látni, hogy lehet csinálni mi úgy mondjuk, hogy one-to-one technikai upgrade, tehát amikor minden meglévő fejlesztést átteszünk az új verzióra, az új technológiára. Én azt mondom, hogy ha nem túl régi a verzió, ha az ügyfél úgy gondolja, hogy minden funkció, ami van, az úgy jó, ahogy van. Tehát az üzleti modell nem kell, hogy változzon, mert az üzlet sem változott. Igen, nem, ha meg lehet határozni, hogy mik azok a fejlesztések, amik bekerültek, és azt tudjuk, hogy kelleni fog, akkor ez egy tökéletes megoldás. Minimális a tanácsadói munka, az ügyfélnél minimális a részvétel az előkészületekbe, tehát tényleg fejlesztői oldalon jelentkezik ilyenkor a munka zöme, és miután ott van a tesztelhető új verzió, akkor nyilván jön az ügyfél, és megnézi, hogy úgy működik-e, ahogy kell, meg jön a tanácsadó, aki segít az ügyfélnek az új funkciókat elsajátítani. De ez akkor igaz, ha nem nagyon sok a fejlesztés, vagy nem nagyon régi a rendszer. Ha már régebbi, vagy sok a fejlesztés, akkor mindenképpen érdemes megvizsgálni azt, hogy kell-e mindent upgrade-elni, vagy vannak olyan funkciók, amit ki lehet váltani gyárival, vagy egy meglévő alkalmazással, hiszen az csökkenti a fejlesztési ráfordítást, és mondjuk egy ilyen verzióváltás költségét. Milyen eszközök állnak rendelkezésre egy ilyen technikai upgrade-nél, amik megkönnyítik ennek egyáltalán az előkészületeit? Hát igen, a kihívás az adott ezekhez a műveletekhez. Hát egy részről a Microsoft is kiad úgynevezett toolkiteket, tehát olyan eszköztárat, amivel a gyári folyamatokat, gyári adatokat lehet upgrade-elni az új verzióra. Ezt egyébként egészen vissza, több mint 20 éves verzióig. Tehát volt már olyan projektünk, ahol ilyen 20 éves adatbázisokat kellett upgrade-elnünk. Nem is egy ilyen projektünk volt, de meg tudtuk igazából ugrani, de itt bejön egyébként az a kérdés, amit emlegetett a Robi, hogy azóta azért sokat fejlődött maga a vállalatirányítási rendszer, tehát hiába idézőjelben ugyanaz a szoftver, mint a régi, hiszen a fő funkcionalitásai ugyanazok, de azért rengeteg új funkció jött be, és nem egy ilyet is láttunk, hogy ki kellett váltani egy
régi egyedi fejlesztést egy új, ami most már egy standard funkció. Igen. Tehát amit most már alapból tud a rendszer. Ez egy plusz kihívás volt, hogy akkor az adatokat ennek megfelelően az új verzióra hogy készítjük fel. Úgyhogy ezzel indultunk el, tehát ezzel az alapkészlettel, amikor elkezdtük az első ilyen projekteket csinálni, de hamar rájöttünk, hogy ha ezt hatékonyan és jól akarjuk csinálni, akkor rengeteget kell fejlesztenünk az eszközöket. Tehát most már ugye 4 év alatt, talán mondhatom, hogy kellően kiismertük a Business Central, illetve lánykori nevén Navision adatbázisnak a struktúráját, részleteit, és igyekszünk olyan eszközöket fejleszteni, amivel ez a lehető legfájdalommentesebb. Nem csak nekünk, hanem igazából a teljes projekt számára. Tehát nekünk is az érdekünk, hogyha minél gyorsabban és kevesebb energiabefektetéssel tudjuk ezeket megugrani, és hát folyamatban vannak, folyamatosan fejlesztjük. Tehát szintén, hogy a Microsoft egyébként ad ki most is új verziót, van, hogy ezeket az eszközöket kicsit ezeket az adatupgrade-elő eszközöket is fejlesztenünk kell folyamatosan. Tehát egyrészt vannak ezek a gyári eszközök, a gyári toolkitek, másrészt pedig ugye itt beszélünk, még nem mentünk bele így ilyen bővítmények, más gyártóknak a termékei, kiegészítései az alaprendszerhez, tehát hogyha mondjuk olyanokat is használ az adott ügyfél, akkor értekeznünk kell az adott gyártóval, hogy a te új verziódat akkor hogy fogjuk tudni támogatni az adatupgrade során. Úgyhogy igazából maga a mi eszközeink fejlesztése az erről szól, hogy hogyan tudunk minél hatékonyabban a régi verzióról az újra ugrani az adatok tekintetében. Ezek az eszközök a ráfordítások megbecslésében is segítenek, vagy magában a technikai véghezvitelben? Hát ez igazából kéz a kézben jár. Kézben. Tehát, hogy ahogy fejlődik az eszközünk, ezt folyamatosan megpróbáljuk beilleszteni a becsléseinkbe, hiszen nyilván, hogyha kitalálunk egy új módszert, előállunk egy új eszközzel, amivel mondjuk radikálisan csökken az adatupgrade-hez szükséges idő, akkor persze ezt belevisszük a becslésbe, és igen, egyébként vannak ilyen eszközeink is, amivel magát az adatok struktúráját, vagy az adatok állapotát próbáljuk vizsgálni. Tehát például megpróbáljuk felmérni, mielőtt belekezdünk, hogy milyen funkciókat használt az ügyfél, egyáltalán miket kellhet upgrade-elni. Tehát, hogy rengeteg ilyen eszközt is fejlesztünk, és igyekszünk karbantartani. Csak hogy mondjunk erre egy példát, mondjuk az adatmigráció esetén például most kezdtünk el tesztelni nálunk az a neve egyébként így belsőleg, hogy ilyen Object Execution Tracker, aminek... Ez nagyon jól hangzik. De valójában szó szerint erről szól, csak ez az angol neve, hogy a külföldi kollégáink is értsék, de ezt nem lehetett volna pulinak hívni? Bárminek igazából. A lényege az, hogy amikor a felhasználók használják a rendszert, a rendszer logolja, hogy melyik objektumot futtatják le, és ezáltal kaphatunk egy képet arról, hogy milyen riportra van szükségük, vagy melyik táblákba olvasnak bele, vagy írnak bele. Nem triviális ennek a használata, mert ugye ez komoly performancia problémát okozhat, meg ha sok user használja, sok felhasználó, akkor nagyon gyorsan kapunk erről egy nagyon nagy táblát, szóval itt azért vannak kérdések, de minden esetre ez is lehet egy megközelítés. Amit még lehet csinálni, amikor ilyen bizonytalanok vagyunk, abban igazából nem feltétlenül mi, hanem az ügyfél, hiszen nem feltétlenül, tehát egy felhasználótól nem elvárható az, hogy amikor a rendszert használja, ő tudja, hogy mi az, ami egyedi fejlesztés, és meg tudja mondani, hogy az kell neki, vagy nem, vagy mi az, ami gyári. Hiszen ő használja ott egy gomb, az egy gomb, kész, neki az kell. De hogy az most egy gyári funkció, vagy egy fejlesztett, azt ő nem tudhatja. Azt szoktuk még csinálni, amikor ilyen nem eldöntött, hogy tényleg nagyon sok fejlesztés van, de valószínűleg nem kell minden, hogy csak az adatokat migráljuk, és gyakorlatilag csinálunk egy tesztkörnyezetet Business Centralban, és akkor le lehet ülni, és végignyomkodni a folyamatokat egy tanácsadóval, és meghatározni, hát itt volt egy gomb, az nekem kell. És akkor már meg lehet nézni, hogy mi az a funkció, hol van, és csak azt upgrade-elni. Erre is van egy nagyon fancy ilyen belső megnevezés, ez talán a smart picking, hogy így okosan választunk funkciókat a régiből, és nem egy az egybe upgrade-elünk mindent. De ha egy az egybe szeretnénk upgrade-elni, arra is van egy eszközünk, ami megbecsüli a ráfordításokat. Szerintem meséld el, hogy technikailag megint nem belemenve a részletekbe, de hogy mi a módszertanunk erre a becslésre, mert szerintem nekem ez izgalmas. Ez is hogyne, sőt, ugye minden ilyen upgrade tevékenység
amellett, hogy költség, kockázat is az ügyfeleknek, tehát nagyon fontos. Vagy nekünk, bocsánat. Hát nyilván mindenfélnek, de alapvetően induljunk ki abból, hogy az ügyfél, amikor ezt végzi, valamit jobbítani akar, és a lehető legfájdalommentesebben szeretné ezt tenni, hiszen neki az embereit továbbra is rá kell venni arra, hogy ezt a rendszert használják. A megszokottat szereti mindenki, nyilván jó, ha felkészülünk arra legalább, hogy a megszokott az milyen mértékben fog változni, ebben mi tudjuk őket segíteni. Igen, tehát kihívás adott az ügyfél részéről, ahogy mondta Robi is, úgyhogy egyrészt nem teljesen biztosak benne adott esetben, hogy milyen funkciókat használnak, hogy ha több felhasználó van több területen, akkor ez hatványozottan igaz szokott lenni, illetve az egyedi fejlesztések még nagy kérdések. Tehát ugye beszéltünk eddig, egy kihívásra az adatoknak a migrációja, egy másik nagy kihívásra az egyedi fejlesztéseknek az upgrade-je, tehát azoknak az új verzióra való megfeleltetése. Ugye beszéltünk arról, hogy adott esetben bizonyos funkciókat most már gyári funkciók kiváltanak, de hát azért zömével előfordulnak olyan egyedi fejlesztések, amiket nem fognak mondjuk standard funkcióval kiváltani, vagy olyan részt ad hozzá, ami teljesen egyedi, tehát teljesen az adott cég profiljára van szabva. Úgyhogy ilyenkor a kihívás nekünk az, hogy ezeket valahogy megpróbáljuk felismerni, hogy mik ezek, megpróbáljuk azonosítani, hogy na itt van egy egyedi fejlesztés, és akkor megpróbáljuk azt megbecsülni, anélkül, hogy ismernénk a részletes funkcionalitást, hogy mit csinál az adott kódrészlet, illetve hogy épül fel a teljes funkcionalitás, megpróbáljuk megbecsülni, hogy ez mennyi munka lesz. Ugye nem újra bevezetni, hiszen ugyanazt az egyedi fejlesztést fogják használni, de hát felül, vagy a részünkről ugye mégiscsak az elvárás, hogy azért tudjunk mondani egy becslést, hogy na akkor az új verzión is meg lesz ez a funkcionalitásod, és akkor ez ennyibe és ennyibe fog majd a végén neked kerülni. Úgyhogy erre is van egy eszközünk, ami lényegében a kódot analizálja, tehát betöltjük egy eszközbe a kódbázist, és akkor az alapján egyrészt tudja azonosítani az egyedi fejlesztéseket. Ennek mondjuk egy előfeltétel az, hogy ennek az eszköznek megadjunk egy referencia kódbázist. Tehát amit ez az eszköz csinál, az az, hogy a referencia kódbázist és az egyedi kódbázist összehasonlítja. Ennek az eredménye lesz egy különbséghalmaz, és akkor az egyes különbséghalmaznak az egyes elemeit, azokat már meg tudjuk becsülni, hogy na itt volt egy módosítás, ez egy ilyen mértékű feladat lesz, ha esetleg olyan módosításról van szó, ami mondjuk már az új verzión nem támogatott. Tehát ugye technológiát váltottunk, ugye említettük, hogy most már felhős környezet van, a Microsoft hoztolja ezt az alkalmazást nekünk, tehát nem enged meg minden típusú módosítást, amit korábban a földi rendszerben meg lehetett ejteni, ilyenek például mondjuk a file műveletek. Hiszen a Microsoft környezetén fut valahol ez a rendszer, érthető okokból nem akarja, hogy annak a file rendszerében turkáljunk. Úgyhogy minden egyes ilyen egyedi módosítást elemzünk, megnézzük, és az eszköz segítségével rendelünk az összes módosításhoz lényegében egy becslést. Az ügyféloldali technikai szakemberek vagy adminisztrátorok be tudnak kapcsolódni ebbe a tevékenységbe, tehát részt vesznek velünk ennek az előkészítő folyamatnak a műveleteiben? Én azt mondanám, hogy ebben a technikai elemzésben nem, tehát hogy annyiban igen, hogy ha nem mi, akkor nekik kell magukat az objektumokat szolgáltatni felénk. Ami itt talán fontos, hogy ugye itt egy kicsit érdemes párhuzamot, vagy nem párhuzamot van ide összehasonlítani egy klasszik bevezetést a verzióváltással, hiszen a klasszik bevezetésnél ugye a tanácsadók felmérik és meghatározzák, hogy mik azok a funkcionális igények, amit fejleszteni kell. Itt viszont mi egy ilyen jellegű elemzést végzünk, ami igazából úgy néz ki, hogy mi nem ismerjük a technikai funkcionalitást. Ezáltal ugye olyan rendszereket is tudunk becsülni, amiket nem mi fejlesztettünk. Tehát ez szerintem megint egy fontos gondolat itt, hogy nekünk teljesen mindegy, hogy az a kódbázis, azt mi fejlesztettük, vagy nem, ugyanígy meg tudjuk csinálni ezt az elemzést. Viszont ahol bejön úgymond az ügyféloldali szakértő, vagy kulcsfelhasználó, vagy IT, az, amikor ennek az eredménytermékét megkapjuk, hiszen az nem egy felhasználó által még értelmezhető dolog, de például meg tudjuk mondani, hogy hol vannak a legbonyolultabb fejlesztések, mely objektumokban, melyik report lehet a problémás, és akkor már meg lehet nézni a kulcsfelhasználókkal, hogy na, ez az a report, kell ez.
ki lehet váltani, akkor tanácsadóval is lehet egyeztetni. Ugye nyilván ez már munka, tehát ez egy előkészületi munka, amire én azt gondolom üzletileg, hogy megéri befektetni, hiszen ha kivesszük ezeket a bonyolult elemeket, akkor nagyságrendileg lehet csökkenteni mondjuk a ráfordítását a technikai upgrade-nek, tehát ennek a fejlesztői munkának. Előfordult már a praxisunkban, hogy egy nem a mi portfóliónkba tartozó ügyfél óckodott attól, hogy kiadja az elemzéshez szükséges fájlt, attól tartva, hogy az adatai szivárognak, vagy kikerülnek a felügyelete alól. Neki mit mondanátok? Az a jó ebben szerintem, hogy itt is ketté lehet osztani az adatot és a kódot, és ugye nekünk a becsléshez a kód kell, az objektumok, abban nincs adat. Tehát valójában úgy tudja odaadni ezt az ügyfél számunkra, hogy az ő adatai nincsenek veszélyben. Ugye a rövid válasz az, hogy nem, ebből nem szokott probléma lenni. Ráadásul ugye, ha egy olyan ügyfélről beszélünk, aki mondjuk nem a mi cégünknek az ügyfele, ha már ő szeretne velünk együttműködni, akkor nyilván ezeket odaadja. Kevésbé szokott ezzel probléma lenni. Lényegében ez akkor egy félreértés vagy nem megértésből adódó aggály, ami egy kicsit visszavezet oda, hogy milyen kompetenciák szükségesek az ügyfél oldalán a meglévő és a jövőbeni rendszereknek az üzemeltetéséhez, karbantartásához. Hogy látjátok, hogy változtak ezek a kompetenciák? Kezdjük szerintem először azzal, hogy maga a technológiai környezet hogy változott, tehát onnantól kezdve, hogy sűrűbbek a verziófrissítések, ez egy kihívást ad nekünk mindenképp, hiszen ezt le kell követnünk, illetve maga a fejlesztői környezet is rengeteget változott az utóbbi években. Microsoft folyamatosan fejleszti magát a fejlesztői eszközöket, magába a fejlesztői eszközbe tesz rendszeresen új funkcionalitásokat, új lehetőségeket, tehát már itt is van egy hatalmas változás csak az ilyen háttéreszközöket tekintve. Ezeknek egy része igazából sokat segít, hiszen rengeteg dolgot megkönnyít nekünk, egy része viszont ugyanúgy plusz kihívás, hiszen változott maga a környezet, tehát nekünk is új eszközöket kell használnunk, hogy ezeket tudjuk adaptálni. A régi verzióban még úgy ment a fejlesztés, hogy konkrétan kimentünk az ügyfélhez, belenyúltunk a kódbázisába, a gyári kódot átszerkezgettük egy kicsit, és onnantól kezdve úgy használták. Most viszont az új technológiában már úgynevezett bővítmény alapú fejlesztés történik, ami azt jelenti, hogy mint egy ilyen hagyma rétegei épülnek egymásra a funkcionalitások. A Microsoft kiadja az alap kódhalmazt, de azt nem tudjuk szerkeszteni. Megvannak a módszerek, hogy tudjuk kiegészíteni, adott esetben, hogy tudjuk befolyásolni az alapfunkcionalitást, de mégis ezt a hagyma réteget ezt meg kell tartanunk, tehát az összes egyedi fejlesztést azt nekünk is ki kell szervezni a úgynevezett bővítménybe. Tehát ez azt jelenti, és itt egy másik nagyon fontos piacon forgó rossz információt kell rendbe tennünk, hogy ezeknek a rendszereknek az alapjai stabilabbak, és kvázi megváltoztathatatlanok, kizárólag a gyártó tud hozzájuk férni, de ez nem azt jelenti, hogy nem fejleszthetőek, csak más módszertan mentén fejleszthetőek tovább. Igen, és hadd tegyek hozzá még két gondolatot, mert ugye beszélünk itt felhasználói oldali kompetenciáról, meg a nálunk lévő kompetenciáról, és pici kis történetmesélés, tehát nekem korábban volt egy olyan esetem, amikor egy ügyfél egy nagyon-nagyon régi rendszert használt, és ugye azt is látni kell ebben, hogy a fejlesztők, meg akik a cégünkhöz csatlakoznak, nem a matuzsálemek, meg a dinoszauruszok, meg akik 10 plusz éve itt vannak, hanem a fiatal kollégák, ők gyakorlatilag az új technológiát tanulják meg, hiszen az a kurrens dolog, azt kell az ügyfeleknél telepíteni, és nem ismerik a régit. És egy korábbi munkájában konkrétan megtörtént ez a szituáció, hogy egy nyugdíjas kollégát azért kellett visszahívnia a tulajdonosnak, mert az ügyfél annál a cégnél az egy olyan régi verziót használt, amihez már csak az ember értett. Mi ez, ha nem kockázat? Így van. És ez egy vállalatirányítási rendszer, amin a cég élete múlik. Tehát én azt szoktam mondani, hogy nem az a kérdés, hogy upgrade-elünk-e vagy nem, hanem hogy mikor. Mert még teljesen természetes az, hogy az autót azt lecseréljük, mert nem tudom, egy idő után elhasználódnak benne az alkatrészek, meg elavul.
Ez az informatikára ugyanígy igaz. Nyilván nem a vasról beszélünk, de a szoftver is, hiszen nem lesz kompatibilis egyetlen új technológiával se. Hát muszáj meglépni ezeket a dolgokat, és igazából még azt is mondhatjuk, hogy minél később lépjük meg, ez annál fájdalmasabb. Így van, azt gondolom, hogy ez viszont ritkán kerül fel a döntési mátrix valamelyik szegletébe az ügyfeleknél, hogy a adott verzióhoz szükséges tudás elavulása az körülbelül milyen horizonton tud megtörténni, és ez mekkora kockázatot jelent. Nyilván ehhez stratégiai szinten kell kezelni a vállalati informatikát az adott cégen belül. Elvárható egyáltalán, hogy ügyfél oldalon ezek a kompetenciák változzanak, vagy milyen sebességgel elvárható, hogy változzanak? Nekünk is kihívást jelent ezeket adaptálni, természetesen mi ezt meg tudjuk ugrani, hiszen mi minden nap ezzel foglalkozunk, viszont adott esetben egy ügyfélnél egyéb feladatai is vannak egy technikai szakembernek, és csak egy szelete lehet a vállalatirányítás, és az azzal kapcsolatos újdonságoknak a megismerése. Én felhasználói oldalról, ha megközelítem ezt a dolgot, hiszen mégiscsak aki dolgozik a rendszerrel, azokról kell beszéljünk. Nyilván nehéz egy új technológiát elsajátítani, viszont ez is változik. Tehát aki a piacra, munkaerőpiacra lép fiatal kollega, neki sok minden természetes. Természetes, hogy nem tudom, Messengeren, meg WhatsAppon, meg Viberen kommunikál, és természetes neki, hogy böngészőben levelezik, meg hogy olyan modern technológiákat használ a napjaiban, a saját életében, ami igazából neki egy ilyen látens elvárása lesz a munkahelyen. Tehát, hogyha az irodai munkáról beszélünk, hogy a számítógépen hogy dolgozunk, akkor neki nagyon kényelmetlen lesz egy olyan technológia, egy olyan felület, ami már, valljuk be, elavult. Nyilván, aki azzal dolgozik 5 éve, annak az új lesz rossz. Na most akkor mi a jó megoldás már, mint egy üzleti döntéshozó részéről? Maradunk a réginél, bevezetjük az újat? Mennyire tekintünk a jövőbe, mi fog következni. Szóval, hogy nyilván ez nem egy fekete-fehér kérdés, de ez megint egy olyan dolog, hogy nincs más, előbb-utóbb az újat meg kell tanulni. Ami viszont fontos ebben, és megint csak visszavezethetnénk az Office 365-ös példára, hogy ha már egyszer megléptük, hogy az új technológián vagyunk, akkor ezek a változások picik. Tehát, hogyha belegondolunk abba, hogy egy telefonos applikációnk hogy frissül le, és utána rögtön azzal indít nekünk a rendszer, hogy next finish-sel kattingassuk végig, és ott mutatja a videó, vagy a nyíl, hogy hol van az új funkció, tudtad-e, hogy van egy ilyen új feature, stb. Kicsit ebbe az irányba megyünk itt is, sőt nem kicsit, teljesen ebbe az irányba megyünk, tehát hogy ilyen intuitív legyen, és magától értetődő legyen, és ne kelljen megtanulni azokat az új funkciókat, hiszen hát tudom én, a Facebookon is ott van egy olyan gomb, itt is ott keresem azt a gombot, tehát hogy valami ilyesmire kell szerintem gondolni. Nem tudom, hogy megválaszoltam-e, vagy erre szólt a kérdés. Köszönöm, megválaszoltad maximálisan. Milyen kihívások hátráltathatnak egy upgrade-et? Azt gondolom, hogy ebből egy lehet a szükséges tudásnak a hiánya, vagy a hiányos megléte. Mik lehetnek még? Hát technikai oldalról nekem az a tapasztalatom abszolút, hogyha az ügyfél oldalon mondjuk hiányzik ez a kompetencia, tehát aki egy ilyen IT-sabb szemléletű, nincs meg ez az ember, akkor sokkal azért döcögősebb és nehezebben mennek ezek a folyamatok. Tehát természetes az, hogy ott is el kell sajátítani az új verziót, valakinek ezt meg kell ismernie, alkalmaznia kell, meg kell nézni, tehát valakinek el kell tudnia mondani azt, hogy na ezen az új verzión itt egy új funkció, akkor ezt használjuk, dobjuk ki a régit, mert most már ugye erre nincsen szükségünk. Tehát ahol nincs meg, jellemzően azért ilyen kisebb cégeknél, ott azért döcögősebb, tehát nekünk is több vele a munkánk értelemszerűen. Úgyhogy nekem abszolút az a tapasztalatom, hogy ahol megvan ez a kompetencia, ahol megvan ez a nyitottság az új dolgok iránt, ott azért sokkal gördülékenyebben tud menni a munka. Tehát adott esetben előfordulhatnak azok is, hogy ugye beszéltünk a kódnak a migrációra, az új verzióra, lehet, hogy valamit elrontottunk, mert ugye nem ismerjük adott esetben a funkcionalitást, és sokkal jobb, ha ez már időben, tehát amíg mi is dolgozunk rajta, adott esetben az ügyfél is bekapcsolódik, elkezd tesztelni az új verzión, és már ott tudja jelezni nekünk, hogy hello, ez itt nem így működik, ahogy én szeretném. Tehát abszolút ez egy kihívás,
és jó, hogyha megvannak ezek a kompetenciánk. Nyilvánvalóan üzleti oldalról is van kihívás, tehát nem beszéltünk róla, de meg nyilván ez is bonyolultságtól függ, de egy nagyon egyszerű rendszernél az upgrade is, tehát egy nagyon egyszerű rendszerről beszélünk, akkor is azt mondom, hogy minimum 3 hónap. Minimum. De akkor tényleg nagyon egyszerű rendszerről beszélünk, és ugye ahogy bonyolódik, ez lehet akár egy 1,5-2 éves projekt is, maga a verzióváltás. Nyilván ez majdnem a 2 véglet, tehát valahol az igazság a 2 között van, de ez idő, ez ráfordítás, ez tesztelés, ez munka mindkét oldal részéről, ebből kifől a költség, mind munkaerőköltség, mind pedig a támogató partner felé költség. Olyan is van egyébként, ez is hát sajnos nem egyszer előfordul, hogy az ügyfél azzal szembesül, hogy egy verzióváltás az neki több pénzbe kerül, mint a 5 évvel ezelőtt a bevezetés, és akkor szoktuk magyarázni, hogy igen, de az alatt az 5 év alatt ő még belefejlesztett másik 8 dolgot, és nekünk most azt is upgrade-elni kell, és bizony, amit meg lehet spórolni, az az, hogy nem kell annyit oktatni, ami egy új bevezetésnél jár, nem kell annyit felmérni, tehát sok mindent meg lehet spórolni, de a tesztelést nem lehet megspórolni. Az új funkciókat ugyanúgy meg kell tanulni, és nyilván a technikai upgrade az egy melós dolog. Nyilván erről még nem beszéltünk, hogy miért is olyan, meg miben más az új, de ezt is látni kell. Tehát azért ez is egy hátráltató tényező. A jelen egyik adottsága, hogy léteznek már extensionök, vagyis olyan külső kiegészítők, amiket be kell vonni egy ilyen upgrade folyamatba. Hogy látjátok ezeknek az adaptálhatóságát? Ez milyen kihívásokat hoz még be, vagy módszertani kezelendőket egy folyamatba? Én azt szoktam mondani szemléltetésként például, hogy a vállalatirányítási rendszerünk ma olyan, mint az okostelefonunk. Lehet vele fogad SMS-t, meg van benne egy csomó gyári funkció. De ha az nem elég, akkor fölmegyünk az App Store-ba, és letöltünk egy appot. És vagy ha nem tetszik nekünk a gyári időjárás app, akkor letöltünk egy másikat, és azt használjuk. Van gyártásmodul a Business Centralban, de ha az nem elég, akkor meg lehet venni a nem tudom, másik gyártásmodult például, ami nálunk is van, de ez most lényegtelen. Tehát az a lényeg, hogy alkalmazásokat lehet telepíteni, és ez az extension. Tehát ezek valójában appok. És ez azt segíti, hogy karbantartható legyen, de hogy hogyan, azt majd Ádám elmondja. Igen, tehát ugye korábban említettem, hogy régen hogy ment a fejlesztés, tehát belenyúltunk a kódbázisba, beleírtuk az új kódunkat, ez ugyanúgy igaz volt a termékekre is. Tehát régen is megvoltak a termékek, ugyanúgy megvoltak az olyan partnercégek, akik saját termékcsomagokat készítettek, de a módszer az maga ugyanaz volt. Leszállították a kódot, összefésülték az alapkódhalmazzal, és akkor úgy működött. És akkor ugye ezzel szemben ez az extension bővítmény alapú hagymarétegszerű, ez ugye lehetővé teszi azt is, hogy ezek a gyártók innentől kezdve beavatkozás nélkül adott esetben tudják frissíteni a saját megoldásaikat, főleg ha beszélünk a felhős rendszerről, ami azt jelenti, hogy ezek a termékek lényegében egy ilyen App Store felületen, Microsoftnál App Source-nak hívják ezt a felületet, szó szerint így működik, hogy az ügyfél rá tud kattintani, hogy get it now, és akkor letölt, és alkalmazza, kipróbálja. Gyártója váltogatja, hogy publikálja a saját termékeit, de ez pontosan ezt hozza. És innentől kezdve a gyártóknak is azért nagy könnyebbség, hogy kevesebb verziót kell adott esetben támogatni, nem kell mondjuk az ügyfélhez a régi rendszerében turkálnia, hanem minden ott van egy helyen. És hogyha valami frissítés kell, akkor kipublikálja, és akkor az ügyfél tudja magának frissíteni. És pont ezt szerettem volna én is hozzátenni, hogy ugye innentől a felelősségek is teljesen jól szétválaszthatók, hiszen a Business Centralt a Microsoft fejleszti, és ő tartja karban. Ha van egy appunk, annak is van egy fejlesztő, egy gyártója, annak az appnak a mindenkori frissítéséért, és azért, hogy kompatibilis legyen a fél évente kijövő új verzióval, az az app gyártójának a felelőssége. És ha ezen felül még van valami egyedi bővítmény, ami nem egy app, de mondjuk az ügyfélnél testre szabott dolog, mert ugye, ahogy mondtad is, hogy most is lehet ezeket testre szabni, akkor azért meg nyilván az a partner, aki fejleszti, ő felelős lényegében. Ezért van, hogy mindig van azért munka vele, mert mindig vannak ilyen egyedi dolgok, de például egy nagy appot azt nem kell upgrade-elni, hiszen azt az app gyártója megteszi, és hogyha
ez rendesen elő van fizetve, vagy úgy van licenszálva, akkor ez nem okoz plusz költséget. Köszönöm szépen ezeket a gondolatokat. Végezetül egy kicsit filozofikusabb kérdést tennék fel nektek. Van-e jó upgrade stratégia, vagy ez olyasmi, mint a Matrixban a kanál? Nem tudjuk, hogy létezik-e. Hát röviden, attól függ. Tudtam, jó fejlesztői válasz, de valójában igen. Tehát, hogy amit én is korábban itt pedzegettem, hogy milyen régi a rendszer, mennyi az egyedi fejlesztése, de még ez sem feltétlenül egyértelműen nem mindegy, milyen modulokat, funkciókat használ. Tehát, hogy van olyan rész, amit a Microsoft teljesen átírt mondjuk, vagy az appnak a gyártója, vagy olyan alkalmazást, ugye korábban is voltak appok, vagy bővítmények, és ott is van olyan, amit maga azt addonoknak hívtuk, vagy hívjuk még a mai napig. Ugye ott is a gyártó mondjuk azt mondta, hogy a Business Centralra teljesen újraírja a szoftvert. Ha ilyen újraírt dolgok vannak, vagy olyan funkciók vannak használatban, ami újra lett írva, akkor az célszerű nem 1/1 upgrade-elni, mármint az arra épülő egyedi fejlesztéseket, hanem ott inkább egy ilyen újra bevezetést csinálni. Szerintem főleg 2 dolog a megközelítés, hogy megnézni, hogy vagy működik a technikai upgrade egy az egybe, vagy induljunk egy tiszta lappal, és nézzük meg, mi hiányzik, és akkor ennek a 2-nek a mixe. És attól függ, tehát hogy nyilván meg kell vizsgálni az adott esetben, hogy mi a legjobb. Igen, úgyhogy azt mondanám, hogy van jó upgrade stratégia, és nekünk van több upgrade stratégiánk, és ugye nálunk a feladat az, hogy meghatározzuk a megfelelőt az adott ügyfélre, kódbázisra, adatállapotra vonatkozóan. De talán ökölszabályként lehet azt mondani, hogy minél kevésbé régi a rendszer, meg minél kevesebb az egyedi fejlesztés, annál inkább lehet technikai upgrade-et csinálni. És ahogy ezek ugye minél régebbi a rendszer, vagy minél több és bonyolultabb fejlesztés van benne, annál inkább akkor is lehet technikai upgrade-et csinálni, csak nem biztos, hogy észszerű. Robi Ádám, nagyon szépen köszönöm a beszélgetést nektek, illetve nektek is köszönöm a kitartó figyelmet. Iratkozzatok fel a csatornánkra, ahol további podcast epizódokkal fogunk majd érkezni. Kövessetek minket, és reméljük, hogy hasznos információkkal tudunk támogatni benneteket. Sziasztok! Sziasztok, köszönöm! Sziasztok!